mint különös hírmondó, ki nem tud semmi újságot. Mert nyáron át messze a hegy tetején ült, és ha este kigyúltak a város lámpái alatta, nem látta őket sem nagyobbnak, sem közelebbnek a csillagoknál, és ha berregést hallott, találgatta autó, vagy repülőgép, vagy motor a sima Dunán. S ha szórt dobogásokat hallott, tompán a völgyekben maradozva, gondolhatta házat vernek len kőművesek, vagy a rossz szomszéd a folyón túl gépfegyvert próbál. Oly mindegy volt neki, tudta. Balga az emberi faj. Nem nyughat. Elrontja a jót is. Századokon át épít, és egy gyermeki civakodásért újra ledönt mindent. Sürgősebb néki keserves jussa a bandáknak, mint hogy kiviruljon a föld, és a konok isteneket vakítva lobogjon az égig szellem és szerelem. Jól tudja ezt a hegyi hírnök, s elbújt. Messze a hírektől. De ha megjön a füttyös, korbácsos korhely, a szél, és ha kegyetlen a távolodó nap, kélyes mosolyjal nézi, hogy sápadnak érte öngyilkos bánatban elhagyott szeretői, a lombok, és ingnak, mint beteg táncos lány, aki holtan hull ki a táncból, akkor a hírnök föláll, veszi botját, és megindul a népes völgyek felé, mint akit nagy hír kerget le hegyéről, s ha kérdik a hírt, nem bír mást mondani, ősz van. Nagy hírként kiáltja, amit mindenki tud. Ősz van. Úgy vagyok én is nagy hírtudója. És mint bércet, annál több forrás feszíti, mennél több hó ül fején, öreg szívem úgy feszül a szavaktól. Pedig mi hírt hozok én? Mit bánom a híreket én? Forrong a világ. Napok állnak versenyt az évekkel, évek a századokkal, az őrült népek nyugtalanok, mit számít? Én csak az őszre nézek. Az őszt érzem, mint bölcs növények és jámbor állatok. Érzem a föld, hogy fordul az égnek aléltabb tájaira, s lankad lélegzete, mint szeretőké. Ó, szent ritmus! Örök szerelem nagy ritmusa. Évek ritmusa. Isten versének ritmusa. Mély kicsi minden emberi történés. A tél puha lépteit hallom. Jő a fehér tigris, majd elnyújtózik a tájon, csattogtatja fogát, harap, aztán fölszedi lomha tagjait, s megy. Hulló szőrétől foltos a rétség, megy, s eltűnik az új tavasz illatos dzsungelében.